Kovács Kókai Kata, kerestem az Istent. Fájdalmas percekig térdelve feledtem, hóhérruhák rojtján az Istent kerestem. Esőcseppek hultak, jaj, de nagyon fájtak. Borult égből, s feljebb ők halkan fuvoláztak. Kezeimbe zártam a percek néma csendjét. Két világ közt álltam, mindki soha nem félt, és amikor bennem a szavak megszólaltak, áldás szállt az égből, reményt rótt a sorsnak. Anyám arcát láttam, nem fájt többé semmi. Letört faágak közt egy út hívott pihenni. Az erdő madarai olyan közel szálltak, tollamban az igék ti hozzátok vágytak. Összekarcolt szívemben ketté nyílt a szeretet. Mozdulatlan napsugár ragyogtatta szememet, a tónak tükre csillant, szívek úsztak rajta. 100 000 lélek készült indulóba, a szél felkapta, lelkem egy percig velük táncolt, láttam mosolyogni drága jó anyámat. Lelkem csillogása mindörökre megmarad. Ég és föld közt ringó fehér felhő bólogat. Mesél a fájdalom, közben kikacag a reggel. Rátaláltam túlon, hol az Istent kerestem.